Egy kicsit most terelném a témát másik irányba, Tereld. mert most itt már elmentünk nagyon a párkapcsolat irányába, és erre nem akartam igazából nagyon rá fókuszálni, illetve az időnk is az már szalad. Be akartam még mindenképpen ugye azt a témát hozni, hogy ugye beszéltünk most arról, hogy mi a következménye annak, hogyha torzul ez az önkép, vagyis az értékrendiség, hogyan változtatja meg az életünket, ezt különböző aspektusból most azért érintettük. Ezen túl ugye beszéltünk arról is, hogy mitől lesz valóságos. Tehát mi az, ami például amikor mondtad, hogy ha fölkelsz és érzed, hogy boldog vagy hogy az érzelmi kapcsolódás az megvan először önmagammal, és másodszorban pedig a világgal és a környezetemmel. Ezen túl arról szerettem volna még kérdezni téged, hogy mi kell ahhoz szerinted, hogy megtaláljuk önmagunkban ezt a boldogságot? Mit gondolsz erről? Tudom, erről ódákat lehet zengeni. Nagyon-nagyon. Az igazság. De mi jut eszedbe róla? Hát először is az, hogy az önkontroll, az odafigyelés magunkra, hogy hogyan tudunk odafigyelni önmagunkra. Mit veszünk észre magunkon, a működésünkön. Mi számunkra az érték. Ismételten csak a saját belső értékünkre gondolok. Hogy érint bennünket egy személy, egy készfogás, egy kapcsolódás egy emberrel. Csak oda megyek a benzinkútra, és rám néznek, köszönnek, és jó érzéssel tölt el. Ezek azok az értékek. Ugye munkámból kifolyólag sok emberrel vagyok kapcsolatban, és képzeld el, elmegyek vásárolni, és nekem valami oknál fogva a pénztáros kisasszony, vagy a hentes bácsi elkezdi mondani az élete történetét. Pedig csak 10 deka felvágottat kértem, vagy fizetni akartam. Azért, mert az én kisugárzásom azt jelenti más emberek számára, hogy mondjad, gyere, hallgatlak. Mert egy megértés van bennem. Egy empátia. Amikor az önképet kezdjük el kialakítani, kezdjük el végignézni a családunkat, hogy hogyan sérültünk, mi történt, genetikailag esetleg mit hozhatunk otthonról. Hogyan kellene kitalálni magunkat, mert egyenlőre ez csak egy kitalált verzió, míg ki nem finomodik magunkban az, hogy hogyan alakítjuk ki magunkat. De ehhez idő kell, rengeteg idő. És sokat kell magán dolgozni az embernek. Én is sokat dolgozom, mind a mai napig. Igen, pont erről akartam még kérdezni, hogy benned hogyan zajlott ez, ha beavatsz a színfalak mögé egy kicsit. Mi az, amit megoszthatsz ezzel kapcsolatban? Hát, te tudod a legjobban, hogy milyen viszontagságok között kezdődött az életem. Gyerekkori haláleset, a barátom elvesztése, stb. Az édesanyámnak a szeretet megnyilvánulása, ahol az ételekbe tudta kifejezni a szeretetét, és nem megölelni. Ez mind-mind befolyásolt. Csak nem mindegy, hogy ezt gyerekkorban, 6-7 évesen ismered föl, és rájössz arra, hogy valami nem gömbölyű. És akkor elkezdesz egy másik utat találni magadnak. Hát mivel nagyon beteg voltam, sokat voltam kórházba, az édesanyám bejött, nem ölelt meg, viszont hozott nekem tortát. Gyümölcstortát, gyümölcskrémest, ami kedvencem volt, és hát nem nagyon éreztem az ízét annak a tortának jónak. Mert arra vágytam, 3 hónapja nem láttam az édesanyámat, hogy megölel, magához szorít. Megsimogatta a fejemet. Nem tudtam vele akkor mit kezdeni. El kellett telni 1-2 hétnek, mire aztán végig gondoltam ezt az egészet, hogy mi az. És azok a nővérek, akik ott voltak körülöttem, ők viszont folyamatosan ölelgettek. Rájöttem arra, hogyha nem kapom meg az édesanyámtól, miért ne kapjam meg ettől a nővérkétől? És igen, befogadtam. Befogadtam mindazt, amit ők nyújtottak. És megtanultam azt az életbe, hogy nem biztos, hogy pont az fogja adni nekem a szeretetet, aki az édesanyám.
Hiszen ő tele van félelemmel. Előtte egy fél évvel halt meg a barátom. Ő benne az volt, hogy én is meghalok. És nem akart kapcsolódni. Félt ettől a kapcsolódástól. Ezt is meg lehet érteni. De gyerekként arra vágytam, hogy kapjak egy ölelést. Megoldottam máshogyan. Mert felismertem. Az önreflexió. Így van. Figyeljük meg azt, hogy hol nem érezzük magunkat jól. Hát azt Vagy nagyon, mi az, ami kevés. azt nagyon észre kellene venni. De ehhez nem a külsőségek és nem az eszközök kellenek, hanem az, hogy itt belül érezzük. Hogy belenézek valakinek a szemébe, ugyanazt érzem. És ha tiszta a tekintetem, mert ugye az ember szeme lelkének tükre, ha tiszta tekintetet kapok, akkor igen, csak ezen múlik, hogy úgy kapcsolódjunk, hogy én jó érzésekkel kapcsolódok hozzád, a másikhoz, a pénztáros nénihez, és a pénztáros néni megnyílik. Mert ő ezt érzi. Mert ugyanúgy működik, amit megtanultunk annó a barlangba ősemberként. Az működik, csak hozzuk felszínre. Mert érdemes. Minden kliensemnek azt szoktam mondani, hogy ha hozzám jár, akkor én először lehúzom a tó legaljára. Vajon miért? Azért, mert csak onnan fog tudni elrugaszkodni. Addig, míg a tó közepén lebeg, ott nehéz felszínre jönni. Mert egy csomó súly van rákötve. Mi pakoljuk tele a hátizsákunkat. Nem mindegy, hogy mennyi cuccot teszünk bele. Meg valóban szükségünk-e van annyi felesleges holmira. Mi legyünk benne. Mi magunk. És mi akkor kapcsolódunk mindenkihez, akivel dolgunk van. De azt úgy is fogjuk tudni. És akkor már stabilizálódik az élete. Akkor már nem az anyagi javak kellenek. A biztonság nem a bankkártyáján fog múlni. Most belém nyilalt ez a gondolat, hogyha egy lépést még visszamegyünk ettől, önmagában az a gondolat, hogy ez egy gondolat, hogy létezik ez a gondolat, hogy nem a bankkártya adja a biztonságot. Csak ezt éreztem még, hogy mennyire fontos ide tenni, mert magam is eszembe jutottam mondjuk még mielőtt elkezdtem volna önismerettel, vagy bármilyennel foglalkozni. Hogy mennyi mindenről nem tudtam még akkor, hogy egyáltalán létezik, akár csak fogalmak, akár érzések, bármi egyéb más, és hogy az a törekvés, vagy igen, nevezhetem törekvésnek, hogy odafigyelni, ébernek lenni arra, hogy ki vagyok én, mi az én önképem, vagy mi az, amiben jól érzem magam, mi az, amiben nem érzem jól magamat, és akkor ebből majd adódik egy változásra adandó igény. Hogyha valaki most hallgatja és nézi ezt, akkor az teremtődjön meg benne. Az a gondolatcsíra, hogy ezzel lehet foglalkozni. Hát az teremtődjön meg benne, hogy önmagával foglalkozzon egy kicsit. Hogy érezze azt, hogy ki ő, mi az élet célja. És ne hagyja magát függővé válni mindenféle dologtól. Se a bankkártyájától, se az autójától, se a telefonjától. Ne a racionális, ne a tárgyi eszközök jelentsék az életét, hanem, levegőből él, és az ő saját szíve ver. Tehát ő saját magáért felelős. Ha rossz ingereket fog létrehozni neurológiailag, az a testére kiüt. Nagyon sok ember attól betegszik meg, hogy rossz gondolatokat tárol a fejében. És ha negatívak vagyunk, akkor sajnos az előbb-utóbb a testünkön is megjelenik. Tudod, te mint is a voltál bevezető ebben. szövegben, amit mondtam, amikor megismerkedtünk, igen, amikor egészségügyileg is rendesen le voltam gatyásodva.
ez mind ezzel jár. Ha az emberi elme negatívban marad, akkor sajnos ez leépíti a testet is. A valóság teremti, vagy a gondolataink teremtik a valóságot. Így van. Így van. És bármilyen múltunk van, az már történelem. Lépjünk túl rajta, azon változtatni nem tudunk, viszont van egy jövő, ami rejtelmes. Hát építsük azt a rejtelmet egy céllal, önmagunk céljából, hogy én leszek. És ha én leszek, akkor a családom, akikkel kapcsolódok, azok hozzám fognak kapcsolódni. Mit tudsz arra mondani egyébként, hogyha valaki még nem tudja, hogy mi a célja, mert még nem tartott, akkor ugye nyilván én is jártam ugyanebben a cipőben, amikor hozzád elkezdtem járni. Annak az embernek mit tudsz mondani? Ez ismételten nagyon nehéz kérdés, mert mindenkinek saját magát kellene észrevenni, belenézni a szemébe, belenézni a tükörképébe, hogy valóságot lát önmagáról. Valóban azt látja, aki igazából ott legbelül. Valójában ő ilyen akar lenni? Ez akar lenni? Ez a kép, amit lát, ez önmaga. Senki nem lesz se fiatalabb, se idősebb, se másabb. Külsőleg. Viszont belülről egészen más érzéseket tudunk létrehozni. Meg tudjuk szüntetni a betegséget, ahogy önmagunkkal foglalkozunk. És ez nem az egoizmus, nem az, hogy egoista legyek. Nem. Ez csak a belső énem. Az, aki emberekkel is tud kapcsolódni. Mert megismertem magam, és pontosan ki tudom választani, hogy kivel kell kapcsolódjak. De ha ez az én képem megvan, akkor az mindenhol ott van. Azt viszem magammal, és nem fogok parázni senkitől, nem fogom magam rosszul érezni, amikor a buszra kell fölszálljak. Biztonságot teremtek saját magamnak. Nem fogom rosszul érezni magamat az autóba, a dugóba sem. Mert tudom, hogy jelenleg ez van. És bármit is teszek, nem leszek előrébb. Ha idegeskedek, akkor sem. Csak azt tudom mindenkinek ajánlani. Ugyanannyi energiába telik pozitívan gondolkozni is, mint negatívan. Semmi energia különbség nem kell hozzá. Attól függ, melyik farkast eteti az ember. Hát, van, aki szereti ezt a lefele ágat, én jobban szeretem, ha fölfele húzzuk magunk. Ezek szerint van még kérdésed? Szerintem nincs egyébként, csak nincs. A végére hagytam ugye azt, hogy hogyan zajlott benned ez a folyamat, és hogy mit tanácsolnál annak, aki most akar ebbe belekezdeni. Hát, csak azt tudom mindenkinek tanácsolni. Utcu neki, sosincs késő. És mindig érdemes ezzel foglalkozni. Volt olyan kliensem, aki 80 pluszos volt. És megérte, azt mondta. Nagyon megérte. És kijött a betegségből, stb. Csak magunkért tesszük. És ha magunkért tesszük, hidd el, hogy a családunk is meg fog változni. Mindenki megváltozik körülöttünk. Ahogy a tapasztalataim is azt mutatják, hogy bármennyi, legyen az 9 vagy 80 éves, akkor is mindenki azt mondja magáról, hogy ahogy megváltozik az ő szemlélete, olyan emberek kapcsolódnak hozzá, akiken teljesen megdöbben, hogy Uramisten, itt volt mellettem, és nem is tudtam, hogy ezzel az emberrel így lehet beszélgetni. Hogy ez az ember odajött hozzám, szavak nélkül megölelt és elsírta magát.
Mert ha jól értem, akkor a rezgéseink, ahogy kihatnak és kapcsolódnak a másikéval, azok egy teljesen új aspektusát tudják kihozni akár a másiknak is. Így van. Legyen az család, vagy barát. De csak egy ismerős is, a szomszédról beszéltem az előbb, akik már 40 éve együtt éltek egymás mellett. És egyszer csak kiment a hölgy, és látta az úr, hogy elsírta magát, és ráadásul vitába is voltak jó párszor, hogy ez a fa odalóg, tatara, és megölelték egymást, és elsírták magukat. Ott az utcán mindenki kész volt a közösségben, hogy lehet az, hogy ők, akik valamilyen szintű ellenségek voltak, most mégis barátok lettek. Mert megváltozott az ő rezgésszám. És ahogy megváltozik a mi rezgésszámunk, csak olyan rezgésszámokkal fogunk tudni együttműködni, amik összekapcsolódnak. Olyanok vagyunk, mint a fogaskerék. Egymásba tudunk kapcsolódni. Csak teret kell hozzáadni. Teret és lehetőséget magunknak. Most ide még az a gondolat jutott eszembe, amikor nagyon az üzleti világban forgolódtam, és tanácsolták azt többször, hogy érdemes ott lenni azokban a körökben, ahová majd tartozni akarsz. Ugye van is ez a mondás, hogy az 5 legközelebbi barátod átlaga határoz meg téged. De nem is ezt akartam igazából kihozni, ha bár ez is tökre fontos, hanem tulajdonképpen az igen, hogy milyen emberekkel veszi magát körbe valaki. Akár a lakóhelye szerint, akár, hogy milyen különbség van mondjuk Pest, meg Buda rezgés szintjében. Igen. Hogy az ott lakó embere... Igen, látom, hogy jó téma. Tetszik. Szóval, hogy milyen különbség van ugye amiatt, hogy ahogy az ember sűrűség az összetételtől függ el, mert ugye most ide behoznám azt is, hogy az elménk gyakorlatilag, mint egy rádióadóvevő folyamatosan sugároz kifelé, és fogja a jeleket befelé. Így van. És ugye olyan, mint hogyha egy város, mint hogyha mondjuk 2 millió rádióantenna itt lenne Budapesten, és folyamatosan sugároz. Itt is van, igen. És hogy mennyire nem mindegy az, hogy milyen antennákkal veszed magadat körbe. Tehát itt hoztam be Pest és Buda különbségét már, aki érzi ezt, hogy mennyivel másabb a hangulata. Nem? Egészen más. Egészen más. Hát azok az emberek, akik járnak a különböző bevásárlóközpontokba, azok szerintem ezt pontosan tudják, főleg akik itt Budapesten élnek. De megint megkérdezném azt, és ezt a hallgató nézőktől is, hogy vajon hány olyan ember él a mai világban is úgy, hogy van egy kacsalábon forgó vityilója, és egyedül van. Vajon ők boldogok? Vagy a parasztbácsi, aki lennél vidéken, és meglátogatod, és az az első, hogy téged borral kínál, a kis ételével kínál, és azt mondja, gyertek be, a feleségem készít egy uzsonnát, és mindig meg fog tudni vendégelni téged. Ki éli az egész életét? Arra bácsira, akivel csak vegyük alapul, defektet kapsz vidéken valahol. És egy tanyára bemész, hogy nem bírod lelazítani a kerékanyát. És szeretnél egy kulcsot kérni, vagy egy csövet, amivel meg tudod hosszabbítani. A lényeg az, bemész, ott kinyitják az ajtót, igaz? Segítőkészek lesznek. Megkérdezném, hogyha a kacsalában forgó vityilló előtt becsengetnél, beengednének-e egyáltalán? Nagyon jó kérdés. Ami nekem erről eszembe jutott, az a zárkózottság, vagy a nyitottság,
És valahogy így abból az aspektusból most miközben beszéltél, bár nem akarok most visszamenni itt a iskola rendszerre, hogy honnan kezdenek el minket kondicionálni arra, hogy egyébként kiskatonák legyünk, akik a feladatot szorgalmasan végrehajtják, és ugye valamit kapunk ezért a szolgálatért, vagy szolgálat, hát ha nevezhetném, ennek a robot munkának fejében kapunk valamit, amiből ki kell jönnünk ugye egy hónapra, mert hát hogyha ez a valóságunk, hogy mi kis katonák vagyunk, akkor ugye be is kell osztanunk azt, amit kapunk érte. Valamit akartál mondani? Igen, mindenképpen. Hát ugye elsősorban azzal kellene kezdeni, hogy talán a gyerekek addig, míg az óvodában nem mennek be, addig van inképük. Hiszt is ilyen, olyan, amolyan panaszkodnak rá a szülők. Majd betesszük az óvodába, vagy a bölcsődébe, és ott egy szociális hálót így rádobnak. Addig nem volt az, hogy meg kellett felelni, el kellett viselni a másik gyereknek a hisztiét, a viselkedését, stb. Megpróbálják az embereket katonasorba rakni. Mert már ott különbséget tesznek, te nagyobb vagy, te kisebb vagy. Hoppá! Hoppá. Valóban különbség van közöttük, mindegyik gyerek. De nem úgy kell játszani, hogy valóban el kell sajátítani egy csomó dolgot. Valóban a közösségi élet is fontos, de nem minden áron. Itt, ebben a helyzetben, amikor elkezdődik egy óvoda, akkor fogják az embereket egy olyan stratégiába belehelyezni, ahol ő lesz a fogyasztói társadalom egyik embere. Jaj, nagyon jól felvázoltad a folyamatot. Elkezdik a rivalizációt a gyerekek. A megkülönböztetés által. Így van. Ilyen pillangót kaptál? Bibi, én olyan pillangót kaptam. Az én apukám vagy én vékonyan vagyok, te meg kövérebb. Vagy nekem márkásabb cuccom van. És ezt hogy hozzuk tovább felnőtt korba, ugyanígy? Úgy, ez így. Onnan elindul, és aztán egyre élesebbek és egyre nagyobbak lesznek ezek a kontrasztok. Igen. És talán pont ez okozza a bezártságot. Mit gondolsz erről? Mert hogy ezt elkezdjük egy idő után félteni. Hát hogy ne féltenénk, mert ez csak a miénk. Igen. Ahogy mondtam, a kerékanya kulccsal. A paraszt bácsi, hát kinyitom neked, te segítségre szorulsz. Nem azon kezd el gondolkodni, hogy mit veszíthet el. Hogy elviszed a szamarát, vagy a tehenét? Nem gondolja. Látja, hogy ott az autód, látja, hogy bajba vagy, segít. Azokba az emberekbe, akik körbe bástyázzák magukat, féltenek valamit. Nagyon egyszerű, Szicíliába sokszor jártam, ugye olasz rendszámos autókkal, stb. És ugye elmondta ott egy idős hölgy, aki a büfébe, övé volt a büfé, és mondta nekem, hogy figyelj, öcsém, ne zárd be az autót, hagyd benne a kulcsot, hagyd lehúzva az ablakot, mert ha nincs félteni valód, akkor nem fogja elvinni. Wow. Így tettem, és nem vitték el az autómat. Jött oda egy magyar turista, házaspár, mondtam nekik, hogy mondom, figyeljetek, magyarok vagytok, próbáljatok azonosulni ezzel, hagyjátok nyitva az autót, vegyétek ki az útlevelet, pénztárcát, legyen nálatok, azon kívül ruhák vannak benne. Na és ha elviszik, mi bajotok lesz? Meg fogják találni, nem viszik át Szicíliából Olaszországba. Ők bezárják. Hát egy óra múlva már nem volt ott az autó. Mit féltünk? A tárgyainkat? És önmagunkat viszont kitesszük, mert a telefonra föltesszük azt, hogy én vagyok én, és erre jártam, arra jártam, amarra jártam. Hát mert azt hiszük, hogy a tárgyak azok nehezen pótolhatóak, mert hogy a pénz az korlátozott. Hűha. Hát vannak ilyen gondolatok. Maradnak is. Sajnos azért ez fenn fog maradni. Mert az emberek racionálisan gondolkoznak. Az eszközök teszik őket. Úgy gondolják hozzá. Nekem teljesen mindegy, milyen telefon van a zsebemben. És nem akarok posztolni.
Se a Facebookra, se ide, se oda, se amoda. Mert én attól én vagyok. És hogyha elmentem külföldre nyaralni, tételezzük fel, amit nem nagyon szoktam megtenni, de akkor azt nem kell kirakni. Az annak szól, akivel ott töltöm az időmet, nem? Meg nekem, mert én érzem jól magam. Igen. És ezt nem kell a világ tudomására hozni. Az nem valós. Hát ez pontosan ugyanaz a megkülönböztetés, fitoktatása, mint amiről beszéltünk, ami elkezdődik az óvodában vagy gyerekkorban. Így van, így van. Hogy nekem ez van, nekem az van. Hát Mennyivel én több jobb vagyok, én sokkal több vagyok. Senki nem több, mindenki ugyanolyan ember. Mindenki halandó és törékeny. És, bocsánat, de mindenkinek ugyanúgy, csak egyszer lehet ebédelni. Nekem ezt egy nagyon gazdag ember mondta hajdanában, hogy öcsi, rengeteg pénzem van, de képzeld el, én is csak egyszer tudok ebédelni. És ültem vele szemben, mondom, Józsi bácsi, ezt mondd még egyszer. Ugyanúgy elmondta. Basszus, tényleg igazad van. Valóban csak egyszer tud ebédelni. Jól van. Hát az idő eltelt. Igazából el is röpült. Tulajdonképpen. Igen, csak észre se vettem. Jó társaságban repül az idő. Igen. Ez egy kellemes klassz beszélgetés volt. És jó Köszönöm a témákat. meghívást. De én megköszönöm, hogy elfogadtad. Örömmel, bármikor. Neked, Viktor, bármikor. Hálásan köszönöm. Uram, egy élmény volt. Hálásan köszönöm nektek, hogy itt voltatok, meghallgattátok ezt az epizódot. Remélem, hogy tetszett nektek, és ti is ugyanúgy el tudtatok veszni ebben a beszélgetésben, mint ahogy velem is megtörtént. Hogyha szeretnétek értékelni, úgy érzitek, hogy viszonoznátok ezt az érzést, amit kaptatok a beszélgetésből, akkor hálásan megköszönöm, hogyha hagytok egy 5 csillagos értékelést Spotify-on, Apple Podcaston, vagy amilyen platformon éppen hallgatjátok, vagy szövegesen értékeltek, hogy másokhoz is eljusson az ajánló révén ez az epizód, és kövessetek minket, vagy kövessetek engem, a podcastot, a social médiában, a TikTokon. Sziasztok!